A világ egy titokzatos fonalakkal átszőtt kárpit. Az ősi romoktól, melyek feledésbe merült történeteket suttognak, a megmagyarázhatatlan természeti csodákig, bolygónk olyan helyekkel van tele, amelyek felkeltik a kíváncságunkat és lángra lobbantják a képzeletünket. Ezek azok a helyek, ahol a történelem összefonódik a mítoszokkal, ahol legendák születnek, és ahol az ismeretlen hívogat minket, hogy felfedezzük mélységeit. Van valami csábító a megmagyarázhatatlanban, egy ősi vonzalom a rejtélyek iránt, amelyek túlmutatnak a megértésünkön. Vonzódunk az elhagyatott városok hátborzongató csendjéhez, az ősi tájakba vésett titokzatos szimbólumokhoz, és a furcsa események történeteihez, amelyek dacolnak a racionális magyarázattal. Ezek a rejtélyek arra emlékeztetnek minket, hogy még mindig mennyi mindent nem tudunk a világról, mennyi minden felfedezésre vár. Utazásunk a világ minden szegletébe elvisz minket, az időben megfagyott elhagyatott településektől a rejtélyes nevezetességekig, amelyek továbbra is zavarba ejtik a tudósokat és a történészeket. Elmerülünk ezeket a helyeket övező történetekben és legendákban, feltárva a történelmet, a mítoszokat és a tartós rejtélyeket, amelyek annyira magával ragadóvá teszik őket. Csatlakozz hozzánk, miközben bemerészkedünk az ismeretlen birodalmába, ahol feltárjuk a világ legtitokzatosabb helyeinek titkait és történeteit. Készülj fel arra, hogy lenyűgözz, izgalomba hoz, és talán még egy kicsit meg is rémít, miközben feltárjuk azokat a rejtélyeket, amelyek évszázadok óta lenyűgözik az emberiséget. Magasan a kaliforniai Sierra Nevada hegyeiben fekszik Bodie, egy időben megfagyott szellemváros. Egykor nyüzsgő aranybányászváros, Bodie ma a szerencse múlandóságának és az idő könyörtelen menetelésének kísérteties emlékeztetője. Elhagyatott utcáin sétálva, olyan, mintha visszalépnénk a vadnyugatra, ahol az időjárás által koptatott faházak néma tanúként állnak egy letűnt korszaknak. Bodie története a fellendülés és a bukás története, az amerikai aranyláz kicsinyített mása. Az 1870-es évek végén aranyat fedeztek fel a Bodie körüli dombokban, ami mindenféle embert vonzott, aranyásókat, vállalkozókat és szerencsekeresőket. A város mérete és gazdagsága robbanásszerűen megnőtt, a csúcspontján több mint 10 000 lakos élt itt. Szalonok, szerencsejáték barlangok és fényűző szállodák szegélyezték az utcákat, kielégítve az aranyláz által fűtött lakosság igényeit és vágyait. Bodie jóléte azonban rövid életű volt. Ahogy az aranylelőhelyek kimerültek és a tüzek elpusztították a várost, a lakosság száma csökkenni kezdett. A 20. század elejére Bodie egykori önmagának árnyéka volt. Egykor nagyszerű épületei lassan átadták magukat az elemeknek. Ma Bodie egy megőrzött szellemvárosként áll, a gazdagság múlandóságának és az idő kitartó erejének kísérteties emlékeztetőjeként. A Bodie-ba látogatók gyakran számolnak be furcsa eseményekről, a megmagyarázhatatlan zajoktól kezdve a szellemszerű jelenésekig, amelyek az elhagyatott épületek ablakaiból leskelődnek. Akár valódi paranormális találkozásokról van szó, akár egyszerűen csak a képzelet szüleményeiről, ezek hozzájárulnak ennek az elhagyatott városnak a hátborzongató légköréhez. Egy olyan helyhez, ahol a múlt visszhangjai mintha a levegőben lebegnének, suttogva a megnyert és elvesztett szerencsék történeteit. Dél-Peru száraz síkságain az ősi művészet hatalmas vászna terül el a sivatagban. A Nazca vonalak, a földbe vésett gigantikus geoglifák sorozata az ősi Nazca nép találékonyságának és művészi látomásának bizonyítéka. Ezek a rejtélyes rajzok, amelyek állatokat, növényeket és geometriai formákat ábrázolnak, évtizedek óta zavarba ejtik a kutatókat, és világszerte rabul ejtik az emberek fantáziáját. Úgy tartják, hogy a Nazca vonalakat a Nazca kultúra hozta létre eddig 500 és Inensing 500 között. Egyszerű eszközökkel és technikákkal eltávolították a sivatagi talajt borító vöröses-barna vasoxid kavicsokat, feltárva az alattuk lévő világosabb színű homokot. Az eredmény hatalmas rajzok sorozata, amelyek közül néhány több száz méteren át húzódik a tájon. A Nazca vonalak célja továbbra is rejtély, bár számos elmélet született. Egyes kutatók úgy vélik, hogy vallási célokra hozták létre őket, esetleg az isteneknek szánt felajánlásként, vagy bonyolult rituálék részeként. Mások szerint csillagászati jelzőként vagy kifinomult öntözőrendszerként szolgálhattak.
Bármi is legyen a valódi céljuk, a Nazca vonalak az őket alkotó ősi nép találékonyságának és művészi tehetségének bizonyítékai. A Nazca vonalak mérete és pontossága valóban lenyűgöző. A Földről nézve a rajzok alig többnek tűnnek, mint véletlenszerű árkok a Földben. A levegőből nézve azonban feltárul ezeknek az ősi geoglifáknak a teljes nagyszerűsége. A rajzok puszta mérete és összetettsége, valamint a céljukat övező tartós rejtély a Nazca vonalakat a Föld egyik legrejtélyesebb és leglenyűgözőbb régészeti lelőhelyévé teszi. Japán partjainál egy tengeri legendákkal és rejtélyekkel övezett régió évszázadok óta rabulejti a hajósokat és a mesemondókat. Az Ördög-tenger, más néven a Sárkány-háromszög, egy olyan óceáni szakasz, amely hírhett a megmagyarázhatatlan eltűnések, mágneses anomáliák és az áruló vizekről szóló történetek miatt. Ez a tengeri rejtély számtalan elméletet szült, és lángra lobbantotta azok fantáziáját, akik mernek bemerészkedni a mélységeibe. Az Ördög-tenger legendái évszázadokra nyúlnak vissza, olyan történetekkel, amelyekben hajók tűnnek el nyomtalanul, furcsa fények jelennek meg az égen, és hirtelen változások következnek be az időjárási mintákban. Egyesek ezeket az eseményeket paranormális tevékenységnek tulajdonítják, a régió mitikus lényekkel és víz alatti birodalmakkal való kapcsolatára hivatkozva. Mások természeti jelenségeket, például víz alatti vulkánokat, metánkitöréseket vagy szélhámos hullámokat neveznek meg a jelentett incidensek lehetséges magyarázataként. A számos elmélet és vizsgálat ellenére az Ördög-tenger rejtély marad, valódi természetes spekulációkba és bizonytalanságba burkolózik. A régió hírhedt hírneve miatt népszerű témává vált az irodalomban, a filmben és a televízióban, tovább erősítve helyét a tengeri folklórban és rabulejtve azok fantáziáját, akik a mélység rejtélyein gondolkodnak. Míg az Ördög-tenger rejtélyeinek tudományos magyarázata továbbra is megfoghatatlan, tartós vonzereje abban rejlik, hogy képes felkelteni a kíváncságot és lángra lobbantani a képzeletet. Akár természeti jelenségekben, akár paranormális tevékenységben gyökerezik. Ennek a tengeri rejtélynek a történetei továbbra is rabulejtik azok figyelmét, akik a világ óceánjainak titkait szeretnék megfejteni. Kevés hely a Földön ragadja meg annyira a közönség fantáziáját, mint a Bermuda-háromszög. Az Atlanti-óceán északi részének ez a régiója, amelyet lazán a Bermuda, Florida és Puerto Rico pontjai határoznak meg, a megmagyarázhatatlan eltűnések, tengeri rejtélyek és paranormális tevékenységek szinonimájává vált. Tartós hírneve a történelmi beszámolók, a szenzációhajhász történetek és az emberi vonzalom az ismeretlen iránt kombinációjából fakad. A Bermuda-háromszög rejtélyes hírneve a 15. századra nyúlik vissza, amikor Kolumbusz Kristóf furcsa iránytű leolvasásokat és szokatlan fényeket dokumentált a régióban. A terület azonban csak a 20. század közepén szerzett széleskörű hírnevet, amit a hajók és repülőgépek állítólagos eltűnését részletező cikkek és könyvek tápláltak. Ezek a beszámolók, amelyeket gyakran kiszíneztek, vagy amelyekből hiányoztak a konkrét bizonyítékok, megragadták a közönség fantáziáját, és megszilárdították a Bermuda-háromszög helyét a populáris kultúrában. Hírhedt hírneve ellenére a Bermuda-háromszöget övező állítások közül sok spekuláción, túlzásban vagy a történelmi események félreértelmezésében gyökerezik. A tudományos vizsgálatok nem találtak bizonyítékot arra, hogy a régióban nagyobb valószínűséggel történnének eltűnések, mint az óceán más, sokat utazott területein. A természeti jelenségek, mint például a hirtelen viharok, a szélhámos hullámok és az emberi hiba sokkal valószínűbb magyarázatot adnak a jelentett incidensekre. Míg a Bermuda-háromszög misztikuma nagyrészt mítoszon és félretájékoztáson alapulhat, tartós vonzereje abban rejlik, hogy képes felkelteni a kíváncságot és lángra lobbantani a képzeletet. Az emberi vágy arra, hogy magyarázatot találjon a megmagyarázhatatlanra, a történetmesélés erejével párosulva biztosította, hogy a Bermuda-háromszög továbbra is lenyűgöző téma maradjon, még a paranormális állításait cáfoló tudományos bizonyítékok ellenére is. Az Utah állambeli Uintah medencében megbúvó Skinwalker Ranch a paranormális kutatók és rajongók gyújtópontjává vált, akik az ismeretlen rejtélyeinek megfejtésére törekednek.
Ez az elszigetelt birtok, amelyet az UFO észlelések, a megmagyarázhatatlan állatcsonkítások és a furcsa elektromágneses jelenségek történetei öveznek, hírnevet szerzett magának, mint a világ egyik legaktívabb paranormális gócpontja. A range szokatlan aktivitásának története az 1950-es évekre nyúlik vissza, amikor a helyi lakosok azonosítatlan repülő tárgyak észleléséről, furcsa fényekről az égen és megmagyarázhatatlan állatelhullásokról számoltak be. Ezek a beszámolók, amelyeket gyakran generációkon át adtak tovább, táplálták azt a növekvő hitet, hogy a range a paranormális tevékenység központja. Az 1990-es években a Skinwalker Ranch országos figyelmet kapott, amikor Robert Bigelow milliárdos megvásárolta, aki megalapította a National Institute for Discovery Science (INDIS) nevű szervezetet, hogy tudományos vizsgálatokat végezzen a birtok állítólagos paranormális jelenségeivel kapcsolatban. A NADS kutatói számos szokatlan eseményt dokumentáltak, többek között megmagyarázhatatlan elektromágneses ingadozásokat, azonosítatlan lények észlelését és poltergeist-szerű aktivitásról szóló jelentéseket. A Skinwalker Ranchen végzett kiterjedt kutatások ellenére a jelentett jelenségek végleges magyarázata továbbra is megfoghatatlan. A szkeptikusok azzal érvelnek, hogy az észlelések és tapasztalatok közül sok természetes jelenségeknek, beugratásoknak vagy az érzékszervi adatok félreértelmezésének tulajdonítható. A paranormális jelenségekben hívők azonban a jelentések puszta mennyiségére és következetességére mutatnak rá bizonyítékként arra, hogy valami megmagyarázhatatlan dolog történik a ranchen. Akár paranormális tevékenység, akár természeti jelenségek, akár mindkettő kombinációjának eredménye a Skinwalker Ranchen tapasztalható jelenség, a birtok tartós misztikuma továbbra is vonzza a kutatókat, a rajongókat és a kíváncsi elméket, akik ennek a rejtélyes helynek a titkait szeretnék megfejteni. Az angliai Salisbury síkságon magasodó Stonehenge az ősi civilizációk találékonyságának és spirituális hiedelmeinek bizonyítéka. Ez az őskori emlékmű, amely kör alakban elrendezett hatalmas állókövekből áll, évszázadok óta rabulejti az emberek fantáziáját, számtalan elméletet szülve a céljáról, építéséről és csillagászati jelentőségéről. A Stonehenge eredete a neolitikus korszakra nyúlik vissza. Az építkezésről úgy vélik, hogy i.e. Harmbazad körül kezdődött. Az évszázadok során az emlékmű több fejlesztési szakaszon ment keresztül, távoli helyekről bányászott hatalmas köveket szállítottak a helyszínre olyan technikákkal, amelyek továbbra is zavarba ejtik a régészeket. A kövek felállításának pontossága, a napfordulókkal és napéjegyenlőségekkel való összehangolása az építők fejlett csillagászati ismereteiről és mérnöki tudásáról tanúskodik. A Stonehenge pontos célja továbbra is vita tárgyát képezi, bár számos elmélet született. Egyesek úgy vélik, hogy vallási templomként szolgált, a rituálék és az ősi istenségek tiszteletére rendezett szertartások helyszíneként. Mások szerint csillagászati obszervatóriumként funkcionálhatott, amelyet a nap és a csillagok mozgásának nyomon követésére használtak. Megint mások úgy vélik, hogy temetkezési hely volt, egy szent hely a halottak tiszteletére. Bármi is legyen a valódi célja, a Stonehenge az őt építő ősi nép találékonyságának, kreativitásának és spirituális hiedelmeinek bizonyítéka. Tartós vonzereje abban rejlik, hogy képes visszarepíteni minket az időben, összekötve minket egy rejtélyekbe és csodákba burkolózó múlttal. Az emlékmű puszta mérete, valamint az eredetét övező tartós rejtély továbbra is áhítatot és lenyűgözöttséget kelt mindenkiben, aki ellátogat ehhez az őskori csodához. A Csendes óceán hatalmas kiterjedésében egy kis vulkanikus sziget őrzi azt a titkot, amely évszázadok óta rabulejti a világot. A Húsvét sziget, vagy ahogy az őslakosok nevezik, Rapa Nui, több száz rejtélyes moai szobornak ad otthont, vulkanikus kőzetből faragott, tornyosuló alakoknak, amelyek egy ősi kultúra néma őrzőiként állnak. Ezek a rejtélyes alakok sztoikus arckifejezésükkel és impozáns jelenlétükkel továbbra is zavarba ejtik a régészeket, és lángra lobbantják azok fantáziáját, akik a rejtélyeiket szeretnék megfejteni. Úgy tartják, hogy a moai szobrokat a Rapa Nui nép faragta 1250 és 1500 között. Egyszerű eszközökkel és technikákkal vulkanikus kőzetet alakítottak át hatalmas emberi alakokká,
amelyek közül néhány több mint 10 méter magas és több mint 80 tonna súlyú. A moai szobrok puszta mérete és művészi kivitelezése a Rapa Nui nép találékonyságának és kulturális kifinomultságának bizonyítéka. A moai szobrok célja továbbra is vitatárgyát képezi, bár számos elmélet született. Egyesek úgy vélik, hogy istenített ősöket ábrázolnak, akik őrzik leszármazottaikat, és védelmet nyújtanak nekik. Mások szerint területi jelzőként vagy a hatalom és a presztízs szimbólumaként szolgálhattak. Megint mások úgy vélik, hogy szerves részét képezték a vallási rituáléknak, az istenek tiszteletére rendezett szertartások fókuszpontjaiként szolgáltak. A moai szobrokat övező rejtély a céljukon túl kiterjed a szállításukra és elhelyezésükre is. A Rapa Nui nép ezeket a hatalmas alakokat a szigeten keresztül, gyakran jelentős távolságokon keresztül mozgatta, olyan módszerekkel, amelyek továbbra is zavarba ejtik a régészeket és a mérnököket. A moai szobrok szállításához és felállításához szükséges találékonyság és logisztikai készségek ennek az ősi polinéz kultúrának a fejlett mérnöki képességeiről tanúskodnak. A Húsvét-sziget moai szobrai továbbra is lenyűgözik és izgatják az embereket világszerte. Rejtélyes arckifejezésük, impozáns jelenlétük és tartós rejtélyük az ősi polinéz világ találékonyságára és kulturális gazdagságára emlékeztetnek. Ahogy ezekre a múlt néma őrzőire tekintünk, emlékeztetnek minket az emberi kreativitás tartós erejére és az ismeretlen tartós vonzerejére. Utazásunk a világ legtitokzatosabb helyein elhagyatott szellemvárosokba, ősi emlékművekhez, tengeri rejtélyekhez és paranormális gócpontokhoz vezetett minket. Feltártuk a történelmet, a mítoszokat és a tartós rejtélyeket, amelyek annyira magával ragadóvá teszik ezeket a helyeket, emlékeztetve minket arra, hogy még mindig mennyi mindent nem tudunk a világról, mennyi minden felfedezésre vár. A megmagyarázhatatlan vonzereje nem abban rejlik, hogy végleges válaszokat találjunk, hanem abban, hogy elfogadjuk az ismeretlent, hogy elismerjük, hogy vannak olyan erők, amelyek a világegyetemben működnek, és amelyeket talán soha nem fogunk teljesen megérteni. Ezek a rejtélyek a tudásunk korlátaira emlékeztetnek minket, arra ösztönözve, hogy megkérdőjelezzük feltételezéseinket, és csodálattal és kíváncsisággal közelítsünk a világhoz. Ahogy folytatjuk bolygónk rejtélyeinek felfedezését, tisztelettel és nyitottsággal kell ezt tennünk. Hajlandónak kell lennünk arra, hogy különböző nézőpontokat mérlegeljünk, hogy megkérdőjelezzük saját hiedelmeinket, és hogy elfogadjuk annak lehetőségét, hogy vannak dolgok ebben a világban, amelyek dacolnak a racionális magyarázattal. Az ismeretlen keresése lényeges része annak, ami emberré tesz minket. Kíváncsiságunk, a felfedezésre való hajlandóságunk és a megmagyarázhatatlan elfogadása révén tanulunk, fejlődünk és bővítjük a körülöttünk lévő világról alkotott ismereteinket. Öleljük magunkhoz a rejtélyeket, mert ezek a szálak szövik a kollektív emberi tapasztalataink kárpitját.